Ugye mi abban a korszakban kezdtük el ezt a hivatást, és kezdtük el fejleszteni ezeket a dolgokat, amikor azt akartuk, hogy minden, ami a lehetőségeinkbe kerül, az adott körülmények között, azt fel tudjuk használni ahhoz, hogy egy terrorcselekményt, egy különlegesen veszélyes bűnözőt, egy fegyveres bűnözőt elfoghassunk. Mindenki mondta, hogy valami változás lesz, nem fogják tudni, hogy lesznek a fegyveres rendvédelmi szervek, hogyan lesz átalakítás, mit fognak leszerelni a Magyar Honvédségnél, akkor azt mondtam, hogy biztos, hogy ez kell nekem egy ilyen változó időben, egy ilyen változó körülmény, nem is biztos, hogy ez a legjobb megoldás, és akkor nagyon gondolkoztam, hogy mit kellene csinálni, hiszen most már betöltöttem a 18. életémet, sőt, most már majdnem 20 voltam, hogy hogyan is képzelem el majd a jövőmet. Pont aznap nem voltam szolgálatban, és egy pár órával előtte mentem haza Hajdúságba, és azon a vonalon közlekedik a vonat, és ugye ott volt az út melletti robbantás, és meglepődtem, hogy van ilyen Magyarországon, és hogy pár órával utánam történt, és tudni kell, hogy az akkori tagozódás az úgy volt a forradalmi rendőri ezrednél, ugye századokban. Tehát akiket váltottunk, meg akik váltottak minket, azokat a kollégákat mi látásból ismertük. És én pont ismertem azokat a fiúkat, akik a robbantásban megsérültek. Barevzez! Üdvözöllek titeket a Tényleg Podcast legújabb adásában. Egy nagyon kedves barátomat fogjuk most köszönteni, és vele fogunk beszélgetni, Olá Attila. Viszont most rögtön kell egy telefonos segítség, hogy beolvassam a rangjaidat, hogy mi is és ki is vagy te valójában. Tehát Attilám a rendőrség különleges szolgálatának, majd a terror elhárító szolgálatnak volt a törzszászlósa, a műveleti osztályon később felszámoló, aztán utána az NKE RTK-n volt hadnagy és intézkedés taktikai oktató, majd a Tankároly Technikum és Szakközépiskolában szakoktató, jelen pillanatban is, és a Honvédségnél önkéntes műveleti tartalékos főhadnagy, valamint a rendőrségnél nyugállományú rendőrhadnagy. Kihagytam valamit? Nem hagyták ki semmit, elég hosszú. Elég pontos hosszú, volt a felsorolás. Úgyhogy akkor innentől folytathatjuk. És ha egy szóban kéne, akkor melyiket választanád ezek közül? Egy szóban. Talán Olá Attila vagyok. Ez hogy kezdődött nálad? Tehát hogy lettél rendőr? Alapból annó, amikor a 8. osztályos korban ugye hivatást kellett, meg szakmát kellett választani mindenkinek, én katona akartam lenni, és be is akartam adni a papírjaimat, már csak a szüleimnek kellett volna aláírni, és hosszú gondolkodás után nem írták alá a jelentkezési lapomat. A szülők? Na miért? Hát mert mi családunkban ilyen, hogy katona, rendőr, fegyveres rendvédelmi testület tagja nem volt soha. Féltettek is, meg nem is ismerték ezt a területet, és nem akarták engedni. Mi volt a család? Mi volt apuka, anyuka? Édesapám villanyszerelő, édesanyám pedig hivatalos munka köre, az pedig úgynevezett minőségellenőr volt egy gyárban. Most semmiféle egyenruhás... Semmi, az egész családban se közel, se távol. Nem kutakodtál, hogy egy huszár, vagy valami... Jó lett volna, amennyire megtudtam ezt, nem volt semmi. De Hajdúságból származom, tehát elképzelhető, hogy némi hajdúvér azért van az ereimben, legalábbis remélem, hogy van. És mivel nem engedtek, hogy katona legyek, ezért édesapám indítatásából kifolyólag, akkor úgy gondoltam, hogy jó lesz, hogyha elmegyek elektroműszerésznek. És nincs is ezzel semmi baj, mert a mai napig szeretek szerelni, nem is adja fel, hogyha valamit meg kell szerelni, vagy meg kell javítani, de mindig tudtam, hogy nem ez az én hivatásom. És ugye abban az időben, amikor én még ugye kezdtem az ifjú életemet, akkor nekünk még volt ilyen sorkatonai szolgálat. És ez még 1,5 év volt. És tudtam, hogy ez rám várni fog, és nem fogom tudni kikerülni. Nem is akartam kikerülni. És miután bevonultam határőrnek, majdnem 18 éves voltam, és 19,5 évesen szereltem le, akkor megismertem, hogy milyen a határőr, és azért tudni kell, hogy 88-89-ben voltam határőr. Tehát ez a rendszerváltás előtti utolsó napok voltak, amikor már elég érdekes volt Magyarországon a közállapot,
meg a felfogozottság, meg az, hogy mindenki mondta, hogy valami változás lesz, nem fogják tudni, hogy lesznek a fegyveres rendvédelmi szervek, hogyan lesz átalakítás, mit fognak leszerelni a Magyar Honvédségnél, akkor azt mondtam, hogy biztos, hogy ez kell nekem egy ilyen változó időben, egy ilyen változó körülmény, nem is biztos, hogy ez a legjobb megoldás, és akkor nagyon gondolkoztam, hogy mit kellene csinálni, hiszen most már betöltöttem a 18. életémet, sőt, most már majdnem 20 voltam, hogy hogyan is képzelem el majd a jövőmet, és akkor valami indítatástól kifolyólag úgy gondoltam, hogy elmegyek rendőrnek. Jelentkezem rendőrnek. Mégsem katona, mégis eléggé érdekes hivatás, lesz benne minden, amit csak szeretnék, kipróbálhatom magamat, tanulhatok, fejlődhetek, mi bajom lehet. Hát De ez még a rendszerváltás előtti? Ez tulajdonképpen én 89. november 15-én szereltem le, de már akkor nekem folyamatban volt a jelentkezési eljárás, és 90. január 2-ával már fel is szereltem a rendőrséghez, méghozzá az akkori forradalmi rendőri ezredhez. Azért is akartam oda menni hozzájuk, mert az egy nagy testület, és azt akartam, hogy egy országos hatáskörű szervhez kerüljek. Nem akartam városi kapitányságon vagy kerületi kapitányságon elhelyezkedni, menni akartam mindenfele, tanulni akartam, fejlődni akartam, sportolni akartam, és úgy gondoltam, hogy ez az egyik legjobb hely erre. És akkor már a szüleimnek nem volt tiltakozása, nem lehetett tiltakozása. Hát, amikor bejelentettem, anyukám ült, apukám állt, és utána apukám szó szerint leült. Apukám megkérdezte, hogy biztos, hogy jól meggondoltam ezt, mondtam, hogy igen. Hát nem baj, majd kinövöd, hát azt nem sikerült kinőnöm, nem is akartam kinőni. És ugye 90 májusában volt az első magyar szabad választás, akkor már pont járőröztünk, és az utcán felfokozott hangulat volt, akkor már én itt Budapesten járőröztem, és hallgattuk a kinyitott ablakoknál, hogy hogyan áll a választás eredménye, hogy mennyien vannak, mennyien vettek részt. És a rendőröket hogy igazították el? Mi fog történni? Mire kellett készülni? Én amennyire emlékszem, tulajdonképpen megkérdezték, hogy akartok-e menni szavazni, és aki menni akart szavazni, annak biztosították a lehetőséget. Én mondtam, hogy én most azért nem utazgatok, tehát én most kihagyom az első szabad választást, mert ugye le kellett volna mennem akkor a szülővárosomba, és mondtam, hogy én szolgálatba állok, és vagyok. Tulajdonképpen teljesen, én azt mondom, hogy korrektül, nyugodtan, felfokozott várakozással mindenki részéről. Én nem emlékszem, hogy bármiféle atrocitás vagy probléma lett volna ebből. Úgyhogy... És vártuk, hogy mi lesz hogyan csapódott ez le? Tehát emberileg mit éreztél? Ez egy izgalmas időszak volt, vártad ezt a változást? Mert azért a rendőrök, őszintén szólva azért a másik oldalon voltak, hogyha a szabadságnak a mondjuk pillanatát nézzük, és én emlékszem 88-ban tüntetésekre, ami még gimnazistaként én ott voltam, akkor azért kaptunk gumibotot rendesen. Tehát ez hogy volt ez? Igen, ebben igazad van, csak ugye azt nem szabad elfelejteni, hogy 88-ban én határőr voltam Győrbe. Tehát én 88-89-ben én egy zárt helyen voltam, egy laktanyában éltem tulajdonképpen, és végeztem a katonai feladataimat. És én hallottam ilyeneket, hogy volt a rendőrség részéről ilyen, de ugye 90-től már egy picit nyitottabbá vált ez az egész, és picit visszafogottabb volt. Tehát én friss rendőrként nem éreztem ilyet, hogy most erre rá kellene itt jobban kérdezni, vagy jobban oda kellene figyelni, vagy vannak utasítások, hogy majd így kell viselkedni, vagy úgy kell viselkedni. Sőt, mondom, én amennyire visszaemlékszem, és ahogy mi akkor ezt megéltük, teljesen nyugodtan, nyitottan, korrektül le lett vezényelve, és mindenki úgy volt vele, hogy mi bajunk lehet, tehát mindenki részéről. És egy izgalmas időszak. Igen, volt. és én azért nagyon fiatal voltam ahhoz, hogy az akkori politikát átlássam és megértsem. Tehát én részemről volt egyfajta kíváncsiság, és az, hogy na mi is ez valójában, mert hiszen majdnem másfél évig el voltam zárva a külvilágtól. Nem úgy kaptam az ingereket, és amikor hazamentem a sorkatonai szolgálatom ideje alatt, hazamentem a szüleimhez, akkor nyilvánvaló, hogy nem az volt a feladat, hogy na most tájékozódjak az aktuális politikai helyzetről, hanem a barátok, barátnő, kikapcsolódás, na mit kell megcsinálni otthon, segíteni a szülőknek, és akkor nyomás vissza Győrbe. És akkor én még Hajdúságban éltem, tehát ezért elég nagy volt az utazási távolság is.
és földrajzilag is el voltunk egy kicsit zárva. A laktanya azért, mert hermetikusan el van zárva, amikor hazamentem a szüleimhez, meg földrajzilag tényleg nagyon messze voltam mindentől, hogy na, akkor most mi is lesz ez a választás, hogyan lesz tovább, milyen irányt fogunk venni, és én azt hiszem, meg közben is a magyar rendőrség ott egy nagyon-nagyon nagy átforduláson mehetett végbe. Mert én is hallottam ezeket, amiket te mondtál, de nem éltem át, hiszen én akkor egy zárt körülmény voltam, és utána semmi ilyesmi nem volt. Változásnak te már azt a részét tapasztaltad meg, amikor már megtörtént a változás. Én igen, én személy szerint igen, és a kényszerítő rendőrségnél voltam, és azért nem titok, hogy ugye ez van a csapatszolgálati feladatok ellátására kijelölve. Volt akkor a forradalmi. Így van. Így van. Tehát aztán átnevezték készenlétre. Igen. Amikor, bocsánat, csak még ha már itt tartunk a 90-es években, akkor történt azt hiszem az első, vagy talán már a 80-as években történt terrorcselekmény Budapesten. Ez volt ez a bizonyos buszrobbantás. A buszrobbantás, ami a Ferihegyi úton történt, az én úgy emlékszem, hogy 91-ben volt, vagy 90-ben. De akkor te már annak részese voltál. Én már annak részese voltam. Pont aznap nem voltam szolgálatban, és egy pár órával előtte mentem haza Hajdúságba, és azon a vonalon közlekedik a vonat, és ugye ott volt az út melletti robbantás, és meglepődtem, hogy van ilyen Magyarországon, és hogy pár órával utánam történt, és tudni kell, hogy az akkori tagozódás az úgy volt a forradalmi rendőri ezrednél, hogy ilyen századokban. Tehát akiket váltottunk, meg akik váltottak minket, azokat a kollégákat mi látásból ismertük. És én pont ismertem azokat a fiúkat, akik a robbantásban megsérültek. És annak mi volt a szomorú mérlege? Ott volt halott? Nem volt halott, de nagyon komoly sérüléseket szenvedtek, és hát ez volt az első komoly terrorcselekmény, az én életemben amúgy is, de nem emlékszem, hogy előtte. Biztos, hogy volt, csak mondom, én nem követtem az akkori politikát, meg az akkori történelmi dolgokat. Nagyon meglepő volt, és nagyon érzékenyen érintett. Nem csak engem, hanem mindenkit, hiszen... De valami következmény a rendőrségen belül? Tehát, hogy létrejött-e valami olyan ügyosztály, ami mondjuk a TEK, az mikor datálható? Akkor már a a forradalmi rendőri ezrednél volt egy akció alosztály, aki a rátermettebb, ügyesebb, egy kicsit jobban érdeklődtek a fegyverek iránt, a sport iránt, a küzdősportok iránt, akik egy picit úgymond nem ijednek meg a saját árnyékuktól, merik vállalni a kihívásokat, és tudnak együtt csapatban dolgozni. Volt egy ilyen kijelölt állomány, amiből később lett a rendőrség különleges szolgálata. Azt hiszem a 90 nem tudom mikortól, és én 93-ba kerültem oda. 93, pont megint egy január volt az életemben egy forgó. És oda kérted magad ilyenkor, az egy ilyen választási lehetőség, vagy felkértek? Ez úgy volt, hogy, és most is úgy van egyébként, hogy pályázatot hirdetnek a szervek. És mivel üresedés volt pályázat hirdetve, hogy lehet jelentkezni a rendőrség különleges szolgálatához. Na most én mindig el szoktam mondani, a diákjaimnak is elmondom, és a kollégáimnak, meg a tanítványaimnak is elmondom, hogy igen, engem harmadjára vettek föl a rendőrség különleges szolgálatához. És akkor úgy megrőkönyödnek, és mondtam, hogy semmi gond, nyugi, elmesélem, hogy van. Más a színművészetére is ennyit felvételizik. Akkor még lehet, hogy van esélyem. Még akkor próbálkozhatok ezzel is. Először 90. szeptember-október környékén hallottunk arról, hogy lehet jelentkezni, mert van felvétel, van üresedési hely a rendőrség különleges szolgálatához. Na most 90. szeptember 1-től én a 17-es képzőiskolában voltam tanuló. És akkor a szakaszban a hasonszörűek, mint én, és hogy menjünk át, jelentkezzünk, és akkor átmentünk, vagy 10. Bementünk a személyzetishez, mondja az alezredes úr, hogy na, mit akartok, kis csibék? Hát jelentkezni. Oké, jó van. És megvan-e már az iskolátok? Hát az nincs, most járunk. Jó van, akkor. Az egyéves iskola volt, mondta, hogy ha majd megvan az iskolátok, gyertek vissza. És akkor fejet lehajtva elkullogtunk. Na jó van. Én elvégeztem az iskolát, járőr voltam a készenléti rendőrségnél, egy év múlva nagyjából, vagy egy kicsivel több, megint kiírtak pályázatot, hogy lehet jelentkezni. Ez volt 91 év vége, vagy 92 eleje környékén. Akkor átmentünk egy páran, akkor már kb. 5-6-an maradtunk, csak a 10-ből. Átmentünk, hogy jöttünk jelentkezni. Na hát, nagyszerű, jó van. Iskola megvan-e? Megvan. Nagyon jó, oké. Na, megyünk tovább. És megvan-e az érettségitek? Hát az már kevesebb
volt meg, mert tudni kell, hogy én szakmunkásképző iskolát végeztem, és akkor vezették be, hogy a rendőrségnél az új felszerelőknek most már kötelező lesz az érettségi. És a rendőrség különleges szolgálat ez úgymond elé ment ennek a dolognak, és azt mondta, hogy oda már csak azok jöhetnek, akinek megvan az érettségie, míg rendőrnek fel lehet szerelni, csak el kell végezni az érettségit. Hát akkor maradtunk vagy 4-en, 2-en jelentkeztek, de ők valamiért az egészségügyi vagy a pszichológiai szűrésen kiestek, úgyhogy maradtunk 4-en, és bizony elmentünk. Én amúgy is szerettem volna tanulni, elmentünk, jelentkeztünk esti iskolába, gimnáziumba, csak az érettségi tantárgyakat tanultuk, hogy hamarabb meglegyen, 3 év volt így a gimnázium. És azt hiszem második év végén jártunk, amikor megint kiírtak egy pályázatot. Ekkor volt 92 év vége fele. Kiírtak egy pályázatot, hogy megint lehet jelentkezni. És akkor átmentünk 2-en jelentkezni a személyügyeshez, az alezredes úrhoz, már majdnem ismeretségi szinten voltunk, mert már megint mentünk jelentkezni, megint mi. Egyébként később tudtam, hogy ez egy nagyon-nagyon jó pont volt. Mondta, hogy na, tiszteletes képzőiskolátok megvan-e? Megvan. Gimnázium? Hát most járunk gimnáziumba, most vagyunk a 3 évből a másodikosok. Na jó, akkor iskola látogatást hozzatok, mert akkor elfogadom a jelentkezéseteket. Gyorsan elmentünk, emelt szintű pszichológia, emelt szintű egészségügyi, emelt szintű környezettanulmány, ezt mi KT-nak hívjuk, ugye leinformáltak. Emelt szintű pszichológia, ez hogy néz ki? Egy egésznapos pszichológiai teszt, szűrés, beszélgetés, rajzolás, fával, gyökérzettel, rósáteszt, pacateszt, beszélgetni a pszichológusokkal, úgyhogy... Átmentél? Mert itt vagyok. Az egészségügyén is nagyon fontos, hogy ment át. Valószínűleg valahol megbukhattak a kollégáim. Tehát az, hogy valaki rendőrnek alkalmas, az nem jelentette azt, hogy alkalmas lesz egy ilyen emelt szintű szolgálati feladat végrehajtására. Általában a legtöbbünk a gerinc röntgennél hullott ki. Ott találtak bizonyos problémákat, mert a terhelés, a későbbi terhelés, vagy a lövedékálló mellény viselése azért az igen komoly terhelést ad a gerincnek, még az izomzatnak, tehát nem mindegy, hogy mi a kiinduló állapot. És ezt a munkorvosok eldöntik, hogy az még belefér, vagy sem. Mert lehet, hogy rendőrnek nagyon jó, de mondjuk egy 10-12 órás szolgálati feladatot végrehajtani egy 10 kilós lövedékálló mellénybe, az már nem ugyanaz. És ugye nem az a cél, hogy nagyon hamar kihújjon az ember, hanem az, hogy minél többet és minél tovább tudjon szolgálatot teljesíteni. Úgyhogy maradtunk az Imre barátommal 2-en, akik január 2-ával el tudtuk kezdeni az emelt szintű alapkiképzést. Hát az Imre a 2. nap eltörte a lábát. És hogy? Úgy, hogy egy tetőről kellett leereszkedni kötélzet nélkül, de ezt a tetőt úgy kell elképzelni, hogy kb. 3 méter magas, és fent feküdt az egyik társunk, aki tűzoltó fogással úgymond leengedett minket, lecsúsztunk, és tulajdonképpen olyan 1,5 méter magasról kellett leugrani. Rosszul. És ő rosszul érkezett, eltörte a lábát, úgyhogy meg is jegyeztem, hogy annó 10 kezdtük, és egyedül maradtam, aki bekerült a rendőrség különleges szolgálatához, és tudni kell egyébként Imre a következő turnusban már bekerült, és el is végezte. Csak akkor elment betegállományba, begipszelt lábbal, és várták őt vissza nagy szeretettel a következő turnusba. Tehát egy turnussal maradt csak le mögöttem. A képzés az mennyiben volt más, vagy mennyiben volt emelt szint? Tehát gondolom emelt szintű volt, mit tartalmazott egy ilyen kiképzés? Hát ugye alap a futás, az szinte mindennapos volt. Hány kilométer ilyenkor? Változó, tehát azért a futásról tudni Szeretem kell. a Futásról tudni kell, hogy soha nem a távolság öl, hanem a tempó. Tehát volt, amikor rövid távot futottunk, volt, amikor hosszabb távot, volt, amikor egyenletesen sokat kint az erdőbe, fent a 3-as határhegyen, Lupa-szigetek környékén, mikor, hol, mikor, mennyi. Szólás látod, ezt mi nem tudjuk, hogy nem a távolság számít, hanem a tempó. És ilyenkor terhelten futtok? Tehát, hogy hátizsákkal, vagy mellénnyel? Mikor mi volt a tematika, mikor hogyan képzelt el a kiképző. És nagyon sokszor úgy futottunk, hogy nem tudtuk meg, hogy mennyit futunk. Ez direkt volt. Tehát, gondolom, egy ilyen pszichológiai. Persze, meg hát ez egy teszt volt. Tehát, mint ahogy az is teszt, hogy először azt mondják, hogy nem vagy alkalmas. És hogyha visszamész, akkor te tényleg akarod. És mondom, 10 kezdtük, és a végén egyedül voltam. És ugyanez volt a futásnál, csak hát én már akkor is nagyon-nagyon szerettem futni, a többiek azok annyira nem szerettek futni, de nekem nagyon-nagyon kedvencem volt a futás, a mai napig szeretek futni. Tehát nekem ez
még ezért fizetést is kapok, tehát ez nekem egy nagyon jó dolog volt. Ugye akkor az alapvető rendőrségi taktikák, amiket be kellett gyakorolni, épületharcászat, lövészet. Épületharcászat alatt mit értünk, Igen. Attila? Az, hogy hogyan mozgunk egy épületben. Hogyan foglalunk fedezéket, rejtekhelyet, az Hogyan épületben, mentek be egy ajtón, hogyan megyünk be egy ablakon. ajtón, hogyan helyezkedünk el egy folyosón, hogyan megyünk föl egy amit a lépcsőn, filmekben is látni, amit a hogy filmekben is láttok, igen, és ez mind úgy, hogy akár felderítés, vagy akár fegyveres bűnöző elfogása. Hiszen ez a cél. És ezeket mind biztosított állapotban, tehát csapatmunkával, egymást biztosítva haladni előre. Ezt a témakört folytatjuk, de most megkérdezem, hogy szerinted az emberek, ha meghallják azt a szót, hogy tek, akkor mi ugrik be erről a szóról az embereknek, a hétköznap, nem neked, hogyan vélekednek az emberek a tekesekről? Azt hiszem, hogy aki nem ismer engem és nem tudja az előéletemet, és én sem tudom, hogy ő kicsoda és civil fejjel gondolkozik, én úgy gondolom és azt látom, hogy inkább egy csodálat övezi a tekket. Harcművészetet szerettem volna tanulni, hiszen akkor még a 90-es évek elején, 80-as évek végén, amikor nagyon fiatal voltam és ipari iskolába jártam, és egyébként volt másfél évig civil munkahelyem is, abban az időben, amikor elvégeztem a Szakmunkásképző Intézetet, és még nem hívtak be katonának, akkor én elektroműszerészként dolgoztam, de akkor még a vidéken nagyon elenyésző volt a harcművészet. Amit lehetett ismerni, az a Shotokan karate és a judo. Ezt gondolom, esetleg ti is hallottátok már. Na, ezek voltak, amik leghamarabb bejöttek a harcművészeti ágak közül Magyarországra, de én a Shotokan karatét kipróbáltam, és megmondom őszintén, nem voltam benne jó. Nem az én stílusom, nem az én mozgásomnak való, és nem az én habitusomhoz való. Különbség a Kyokushinkai meg a Shotokan között, csak azért, hogy... Hogy lefordítsam a ti nyelvetekre, a Kyokushinkait inkább erőkaraténak hívják. Azon kívül, hogy mind a kettőben ütnek, rúgnak lábbal, de azt inkább erőkaraténak hívják. És én, amit nagyon szerettem volna, és akkor még nem tudtam, hogy így hívják, és nem tudtam, mi az a stílus, de tudtam, hogy a Shotokan nem az én stílusom. Nem voltam benne jó, nem éreztem jól magam, de nagyon tetszett a harcművészet, és az a fegyelem, meg az a mentalitás, amit ott lehetett tanulni. Meg a filozófiája, meg ez. Van egy háttere neki, igen, amivel így egy egység, egy komplex rendszeré válik. Már láttál te Bruce Lee filmet például? Vagy? Igen. Ami ugye nem karate, hanem kung fu. Így van. Más. Na most azért már lehetett egy pár könyvet kapni Magyarországon, azok nekem most meg is vannak egyébként, amit fiatal koromban beszereztem, és otthon vannak a könyvespolcomon. És nagyon jól tudtam, hogy Bruce Lee az kung fu csinál. Tehát ez egy kínai. Wing Chun-t, ugye? Pontosabban Wing Chun-ozik, mert azt is. Ő fejlesztette ki? Nem, a Wing Chun-ot nem ő. Ő a Jet Kune-dót fejlesztette ki, amit a saját elnézést, Bruce Lee-tól is. elgondolásai alapján fejlesztett. De nekem sem Kína, sem a mentalitás, sem az a filozófia nem annyira tetszett, mint a japán. Nekem a japán letisztultság, az nekem sokkal jobban vonzó volt, mint a kínai. És egyszer láttam egy mozdulatot, és így néztem ki a fejembe, hogy na ez mi, mert ezt én tudni akarom, hogy ez mi ez a mozdulat. Ez egy önvédelmi fogás volt egyébként. És mondta a srác, hogy hát valami jiu-jitsu, várjál, ezt egyébként még meg kell tanulnom ezt a szót, hogy jiu-jitsu, hogy ki tudjam mondani. Ez a Szegál-féle, ugye? Ez a... Akkor még nem volt Szegál. Akkor még nem volt Szegál. De az meg Aikido. De nem sokára jött a Szegál, mert én akkor még katona voltam, amikor láttam ezt a mozdulatsort, tehát 88-89 lehetett, és ugye Szegál a 90-es évek elején jött be valahogy, még azt hiszem a Vörösmarty mozi, talán. Hát sok moziba jártam. Én még ott néztem meg az első Szegál filmet. A Vörös Csillag moziba jártam. Vagy az valamelyik a kettő közül. Később Apollo volt, és utána meg Royal szálloda. Valahogy utána jártam, hogy mi ez a jiu-jitsu. És akkor elkezdtem olvasgatni, nézegetni, a könyvekben is utána néztem, hogy akkor most már mi is ez pontosabban. És majdnem szeptember volt, 90 szeptember, tehát olyan jó fél év volt kutatómunkám, mire megtaláltam, hogy a Kelemen István a Deák téren lent a pincébe egy jiu-jitsu edzéseket tart. Rohantam oda. Csináltam, és tetszett.
És az volt a baj, hogy haladó csoportba tudtam csak bekerülni, mert nem volt kezdő csoport. Mondta is, hogy hátrányba leszek. Hát rá is jöttem, hogy hátrányba vagyok. Mindig megvertek. Sose tudtam megcsinálni azt, amit a többiek csinálnak. De az hasznos. Igen, legalább megtanultam. Addig, amíg bírod a verést. Igen, és mindig csalálták, hogy nem hagyom abba, de tudtam, hogy jó helyen vagy, tudtam, hogy ez az én stílusom, tetszett. Persze nagyon nehéz volt tanulni, hiszen ők már haladó szinten voltak, és én meg kis kezdőképpen az alapfokot megtanulni vagy kihagyni nem lehet. Tehát azt meg kell tanulni, mert amúgy nem fogsz olyan jól tanulni és lépdelni. És egyszer csak megtudtam mondani, hogy másik nagyon-nagyon jó jiu-jitsu oktató, a rendőrség berkein belül, őt úgy hívják, hogy Viszler József. És az sokkal közelebb volt, és ő emberileg nekem jobban tetszett. A közösség jobban tetszett, és átmentem abba a klubba. És a klub megszűnéséig én ott jiu-jitsuztam. Sőt, a klub a Viszler Sensei után úgymond rám is maradt, mint oszlopos tag, meg mint aktív tag, meg mint rendőr, meg mint nem akarom, hogy megszűnjen ez a klub. Ott maradtam zöldövvel, ez egy haladó szint, 3-4 év után lehet zöldövet szerezni, hogy tartsam már össze a klubot. Hiába voltak barnövesek, ez azt jelenti, hogy a fekető alatti egy fokozat, tehát már nagyon haladó szinten vannak, meg korban is, meg stílusban is, meg tudásban is, és ők mondták, hogy ne hagyjam szétesni a klubot, kitaláljuk, megoldjuk valahogy, csak próbáljunk meg együtt tartani, mert látták, hogy van bennem habitus, van bennem akarat, van bennem alázat, és nem akarom, hogy megszűnjön ez a klub, és akkor utána elintéztem a rendőrségen belül, hogy megmaradjon ez a klub, és hívtunk egy vendégoktatót, aki később ott maradt, elfogadta a csapat, és tőle tanultunk tovább. Ő a Vikatóczky Gusztáv, mai napig van, létezik, dolgozik. És én meg utána az ő szárnyai mellett, alatt, együtt, mert együtt haladtunk nagyon-nagyon-nagyon sokáig, szereztem második dan tájjitsut és egy dan jiu-jitsu fokozatot. Hát és ezt nagyon szépen műveled is, ezt én onnan tudom, hogy mi ugye dolgoztunk is együtt, tehát én láttalak is munka közben, illetve harc közben. Még azt kérdezném, hogy így ez mennyire segítette az akkori munkádat a jiu-jitsu, és hogy ezt úgy kérdezem, hogy a többiek más tanultak, mindenki más tanult, vagy volt egy közös önvédelmi? A rendőrség különleges szolgálatánál az alapkiképzésen tulajdonképpen mindenki ugyanazt tanulta. Ami majdhogy nem, 90%-ban jiu-jitsu. És azért is örültem ennek, hogy ezt választom, mert hallottam már, hogy a rendőri hivatásnál a legtöbb önvédelmi fogás az judo és jiu-jitsu. És mondtam, hogy hát eleve rendőr akarok lenni, akkor próbálom ezt megtanulni. Meg ezt tetszett. És nyilvánvaló, hogy amikor a kiképzés folyt, akkor ezt csináltuk. Amikor vége volt aznapi munkának, a kiképzési munkának, akkor délután vagy este mentem le edzésre. És akkor meg a szélesebb repertoárt tanultam meg. Tehát idézőjelben megint csak azt csináltam a munkaidőben, amit szeretek, meg ami érdekel. Azért ez nem egy hátrány, hogy valaki olyat csinál a munkaidejében, amit szeret, és még fizetést is kap érte. Tehát futottam, lőttem, nem kellett érte fizetnem, hiszen ma Magyarországon valaki elmegy egy lőtérre, igen komoly bérleti díjakat kell fizetni. Ha meg magadnak akarod megszerezni a sportlövői engedélyt, akkor annak is nagyon komoly összege van. És nekem ezekért akkor, a 90-es évek elején ugye nem kellett fizetni. És visszakanyarodva még, ha már a teknél tartottunk, akkor most kicsit bontsuk ki, hogy kiből lesz tekes? Tehát mi az, ami kell hozzá, hogy valaki tekes legyen? Én nem akarom a mostani teket összehasonlítani a régivel. Nem is a feladatom, és nem is szeretnék senkit megbántani. Igen, ezt látom, hogy azért látsz valami különbséget. Mi a különbség? Én most nem akarom minősíteni se jó, se rossz irányba az ő módszereiket, és semmi közöm hozzá a másik. Az, hogy én most nyugállami rendőr hadnagy vagyok, és évekig ezt csináltam, az nem minősít, és nem hatalmaz fel semmi ilyesmire. Én csak azt tudom mondani, hogy mi volt régen. Az, hogy mi van most, az meg nem is a feladatom, hogy én ezt minősítsem. Mi volt régen? Tehát régen tulajdonképpen az, hogy akarod-e csinálni, ez nagyon-nagyon fontos volt. És hogyha akartad csinálni, és megfeleltél emelt szintű pszichológia, egészségügy, fizikai, és ugye a környezettanulmány, tehát amikor idézőjelbe, most nem mondanám, mert akkor még nem is nagyon volt mobiltelefon, tehát szúrópróbaszerűen lehallgatnak. Megnézik a
közösségi hálón a profilodat. Akkor abban az időben ez nem volt. Igen. Jó, tehát akkor mi volt? Elmentek a szomszédba, becsengettek és megkérdezték, hogy ez az Zola Attila jó gyerek? Jó, hát, akkor jó, köszönjük, viszlát. Meg megnézték, hogy nyilvántartásokban szereplek-e, milyen végzettségem van. Igen, tehát nagyjából ezt kell elképzelni, hogy mi volt a környezettanulmány. Tehát nagyon fontos volt az, hogy akarod-e csinálni. Volt egy fél éves alapkiképzés, hogy nem adod-e fel. És például, hogy mit mond rólad a kiképződ, ugye? Mert mindegyik volt külön fizikai, volt külön lövészeti kiképzőnk, volt taktikai kiképzőnk, bár néha az egy volt a lövészeti kiképzővel, mert azért ez néha előfordul, érted mind a két szakirányhoz, nincs is abból semmi gond. Vagy néha megnézték, hogy ne kell menni futni, és akkor mikor mondod azt, hogy na most mennyit futunk, vagy ott vagyunk már? Aha. És hogyha nem mondtad, akkor ez utána kiderült, hogy ez egy jó pont. És nagyon sokszor a csoportparancsnokok, a leendő csoportparancsnokok, akikhez mi kerültünk majd, azért mondom, hogy leendő, mert nem tudtuk, hogy melyik csoportba fogunk bekerülni, megnézték a kiképzési állományt, vagy az újoncokat. Hogy ki hogyan néz ki mit csinál, hogyan dolgozik, mi róla a vélemény, és ők megnéztek minket, és nem mondtak semmit, csak megnéztek minket. Tehát ez is egy vizsga volt, hogy na, az a srác jó, az lehet, hogy jó lesz az én csoportomba. Ugyanis a csoportok azok úgy kell elképzelni, mint egy nagy család. Hiába ugyanazt csináljuk, ugyanaz a felszerelés, ugyanaz a fizetés, ugyanaz a feladat, de más, hogy szocializálódnak, hiszen mások az egyének. Például csoportonként lehet, hogy specializálódnak valamire? Tehát, hogy milyen bevetésen vesznek részt, vagy milyen... Nagyon jó a kérdésed. Akkor azt mondom, hogy egy csoportot úgy kell elképzelni, mint láncszemek. És mindegyik láncszemnek megvan a maga erőssége. És egy lánc olyan erős, mint a leggyengébb láncszeme. És azért nem titok, tehát rám kell nézni, hát nem vagyok egy nagy darab pacák. Akkor se voltam. Tehát nyilvánvaló, hogy az én erősségem nem az lesz, hogy nekem kell majd berúgnom egy ajtót, mert én arról lepattanok. Egy irodajtóval ebből dugolok, mert az nem olyan nehéz, de egy bejárati ajtó, ami már sokkal vasaltabb, akár szó szerint, vagy akár erősebb, azt már én nem tudom berúgni. Most mondtam valamit. De amikor valaki után futni kell, akkor viszont nekem van az erősségem. Vagy, ami nagyon-nagyon-nagyon jól működött a mi csoportunkban, hogy föl kellett menni 3-4 méter magasba, be kellett kúszni egy akkora padlás feljáró, mint most ott az a mennyezeti lámpa, akkor a nagyfiúk engem föltettek, én fölmásztam, de nélkülük én nem jutottam volna oda föl, ők meg nem tudtak volna oda fölmászni. És aminek például én nagyon-nagyon-nagyon sokszor előnyét vettem, egy helikopteres feladatnál nem mindegy, hogy a helikopter hány kilót emel. Na most a nagyfiúkból kevesebbet tudott elvinni, plusz felszerelés, ugye? És mindig azt mondta, hogy jobb szeretik a kicsit, a pilóták. Volt ilyen helikopteres bevetésetek? Több? Vagy ez csak gyakorlat? Gyakorlat volt. Egyszer az egyik csoportnak volt, hogy deszantoltak helikopterből, de viszont nagyon-nagyon sok gyakorlatunk volt, és felkészültünk vízimentésekre, és ha jól emlékszem, nagyon sokszor volt úgy, hogy biztosítottunk rendezvényeket, vagy akár annó volt a koronának egy koronabiztosítás, amikor innen Budapestről levitték Esztergomba, valami augusztus 20-a ünnepséget ott rendeztek meg, és a koronát biztosítani kellett, és akkor a légtérből mi biztosítottuk. Tehát nem mindegy, hogy egy helikopter mondjuk 4 nagy tagba szakadt pasit visz, vagy 4 kisebb szemét, mert az súlyban, teljesítményben nagyon nem mindegy. Most már sokkal nagyobb és sokkal komolyabb helikopterei vannak a teknek, azok többet bírnak. Igaz, hogy a viszkis nem az én csoportom fogta el, de a viszkist mi is elfogtuk. Maradjunk a Magda Marinkónál, ne ugorjunk annyira. Megtörtént. Mire emlékszem? Hát igazából semmire. Nagyon rég volt, és ha jól emlékszem, azt Szegeden fogtuk el, ha jól emlékszem. Igazából ellenállás volt? Nem. Igazából nem az volt a fő, hanem a bírósági tárgyalásának a biztosítása. Az volt egy nagyon húzamosabb idő, és egy nagyon fokozott média felhajtás. Tudod, hogy most hogy találkozunk ebben a pontban? Én írtam róla akkoriban, bűnügyes újságíró voltam, és hát az egy nagyon komoly időszak volt, és a Magda Marinkó az mindenhol ugye címlapon szerepelt. Hát akkor te a másik oldalon benne voltál ennek a sűrűjében. Igen, hát ez nagyon rég volt már sajnos, és ez egy nagyon fokozott médiafigyelmet
kiváltó ügy volt, hiszen a cselekmény sem volt egy olyan egyszerű, és ugye akkor a 90-es évek elején azért ez sokkolta a magyar társadalmat. Én nem tudom, mennyire tűnik majd hitelesnek, de én úgy gondolom, hogy felkészült volt akkor a magyar rendőrség. Lehet, hogy másoknak más a véleménye. És azért nem szabad elfelejteni, hogy a bűnüldözés az mindig a bűn után megy, tehát soha nem előzi meg. Hiszen mi adunk egy egyszerű reakcióra egy megoldást. Tehát megyünk utána és próbáljuk ezt realizálni és megoldani, hogy legközelebb ne forduljon elő. Tehát ők mindig kezdeti fázisban vannak, mi meg megyünk utánuk. És én szerintem... Lehet azt mondani, hogy lépéselőnyben vannak? Hát a bűnelkövetés mindig lépéselőnyben van, hiszen tudnám, hogy milyen bűnt fognak majd elkövetni, akkor azt megakadályozom, úgymond bűnmegelőzés lesz. Amikor a különvélemény, igen, akkor majd fogjuk tudni előre. A 90-es évek eleje az nagyon kísérletező korszak volt. És hát ugye honnan tudtunk tanulni? Tehát nagyon sokat lehetett tanulni alapdolgokat, például a katonaságtól jött kollégáktól, akik mélységi felderítők voltak. Próbáltunk filmekből ötleteket kilesni, megnézni, és utána azt... Az akciófilmekben, ha emlékeztek... Van-e egyáltalán köszönő viszony a tekes való élet, meg a filmek között, de akkor ezek szerint van? Hát úgy van köszönő viszony, hogy megnézzük, hogy amit ott a filmben láttunk, azt meg tudjuk-e csinálni itt mi, úgy, hogy szabályos-e, jogszerű-e, ugye az akkori törvényeknek megfelel, vagy rendőrségi törvényeknek megfelel, meg taktikába tudjuk-e ezt tenni. És egy darabig az volt a fontos, hogy ne legyen nagy sérülés, viszont minden elkövetőt fogjunk meg, és próbálkoztunk ilyenekkel, hogy dobócsillag, de hogy őszinte legyek, én nem emlékszem egyetlen egy bevetésre sem, ahol ezt elvittük volna magunkkal. De és mit lehetett volna vele csinálni tulajdonképpen? Semmit. Tehát azt azért tudni kell ahhoz, hogy azzal elérjünk valamit, azt olyan erővel kellene megdobni, hogy az lehetetlen. Arra, hogy megzavarjunk valakit, arra nagyon-nagyon jó, de arra meg vannak más lehetőségek is. Tehát egy puszta gyakorlás volt, arra jó volt, hogy megtanuljunk egy picit összpontosítani, eszközökkel bánni, koncentrálni, és tehát most így viccesnek hangzik, de ugye mi abban a korszakban kezdtük el ezt a hivatást, és kezdtük el fejleszteni ezeket a dolgokat, amikor azt akartuk, hogy minden, ami a lehetőségeinkbe kerül, az adott körülmények között, azt fel tudjuk használni ahhoz, hogy egy terrorcselekményt, egy különlegesen veszélyes bűnözőt, egy fegyveres bűnözőt elfoghassunk. Úgy, hogy minél kevesebb sérüléssel és károkozással járuljon. Volt egy lyukrafutás? Volt, de nem tudom, mennyire tűnik hitelesnek az én számból, de az nem a mi hibánkból. De akkor ez egy ilyen rossz érzés, amikor azon... Amúgy rossz érzés, persze, hogy rossz érzés, hiszen nekünk kell elvinni a balhét. Ugyanis a rendőrség különleges szolgálata, meg a levéltáró szolgálat is nem folytat nyomozati cselekményeket, nem nyomoz felderítést, nem járőrözünk, hogy adott esetben közterületen mi felvegyünk valamilyen jogsértést, és ott megszüntetjük. Tehát mi mindig bejelentés alapján dolgozunk. És hogyha adott nyomozók nekünk azt mondják, hogy Kossuth Lajos utca 17, azt nekünk meg kell keresni, hogy hol van a Kossuth Lajos utca 17. Azt azonosítani kell. Igen. És ebben a korban még nem volt ám GPS, meg Google. Ja, most akkor arra meg gondolsz, mert tétfigyelő kamera, volna, hogy mondjuk olyan helyre mentek ki, ahol nem a kellett volna. elkövetők vannak, hanem mondjuk civilek, és akkor történik egy rajtaütés. Igen. És azért az biztos fájdalmas lehet egy ilyen, mondjuk egy családnak, aki belekerül egy ilyen helyzetbe. De szerintem nem viszik el, meg ti sem hiszitek, nekem nem volt fájdalmas, de viszont nagyon meglepő volt számukra, és nagyon felzaklatta őket, amit megértek. Tehát ugye a rendőrségi törvény engedélyezi azt, hogyha a bűncselekmény elkövetőjét el tudod fogni egy magánlakásban, és tudod, hogy a szökésétől tartani kell, vagy az ellenállásától, vagy akár fegyveresen is ellene fordulhat, akkor nem az van, hogy becsengetünk, jó napot kívánok, rendőrség, jöttünk Gips Jakabért, hanem berohanunk a területet, rögzítjük, lezárjuk, és megpróbáljuk minél hamarabb elfogni az elkövetőt. Volt olyan bűnöző, aki ellenállt?
Vagy komolyabb ellenállást tanúsít? Most gondolkozok, mert azért nézzétek el, nekem ez már nagyon-nagyon rég volt, és nem úgy éltem az életemet, hogy én ebből valamikor majd egy podcastes műsorban fogok szerepelni. Hát ilyen az élet. Ilyen az élet. Szökések voltak, meg megpróbáltak elszaladni, azok voltak, én azokra emlékszem. Komoly fizikai atrocitás olyan nagyon nem volt, hiszen mindünk tanultunk közelharcot, és pillanatok alatt meg lehetett oldani. És nem szabad elfelejteni, hogy a meglepetés ereje, meg a tervezés ereje és a csapatmunka, az nekünk nagyon nagy előnyünk. Ezt pont ezért kérdezem, mert ezekben az akciófilmekben ugye mutatják, hogy ellenáll, és ezt lehetetlennek tartom, mert amikor hirtelen rajta üt 5 ember, 5 kommandos megjelenik, akkor nem hiszem, hogy bárki sokat tud csinálni. Nem sokat. És ha az jól meg van tervezve, akkor kényszerítő eszközt nem kell használni, fegyvert nem kell használni, kevesebb a sérülés, kevesebb a károkozás. És volt olyan, hogy mivel nem tudtuk, hogy hol van a 17, mert nem voltak kitáblázva, mert ma már ugye egyébként az önkormányzati törvény előírja, hogy ki kell rakni a házszámot mindenhova, volt, hogy rossz helyre mentünk be. És az a baj, hogy a mellette lévő házban pedig utána tudjuk, hogy ott volt, és ő hallotta azt, hogy mi történt, és már meg is szökött. De nem baj, később megvolt. Meg volt az úgynevezett realizálásnál, amikor nem tudtuk realizálni az adott eszköz tárgy átadását. Nem láttuk, tehát nem tudtuk megmondani, hogy most nála van-e az az adott tárgy, vagy nincs nála, mert ha nincs nála, akkor nem tudjuk elfogni, nem tudjuk bizonyítani. Ha nála van, akkor meg elfogjuk, és tudjuk bizonyítani. És nem láttuk azt, hogy nála van a tárgy. Olyan pozícióban volt, mi se tudtunk úgy elhelyezkedni, mert ez a filmekben mindig nagyon könnyű és jól látszik, de a valós életben azért ez nem olyan egyszerű dolog ám. Úgyhogy nem tudtuk realizálni, és igen, az elkövető elment, és elvitte a tárgyat. Ez egy ilyen megfigyeléses rajtaütés? Igen, volna? ahol együtt dolgoztunk a bűnügyesekkel, és igen, ott sajnos pekünk volt, mert elvitte. Filmről beszéltünk, akkor most jön egy kis játék, jó? Mondunk ilyen ikonikus akció főszereplőket, sztárokat, te pedig válasz egyet ezek kettő párok közül, jó? Most kezdi a Gábor. Steven Seagal, Dolph Lundgren. Steven Seagal. Jason Statham, Jackie Chan. Jackie Chan. Bruce Lee, Chuck Norris. Hú! Azta. Chuck Norris. Ez meglepő. És miért? Miért? Bruce Lee, én elmondom szerintem. Bruce Lee egy balettáncos volt, Chuck Norris meg egy igazi harcművész. És most akkor mindenki meg fog kövezni engem. Én nem akarom egyiknek Bruce Lee volt sem. a harcművészet Michael Jacksonja szerintem. Ő egy megújítója volt, és azért nem szabad elfelejteni, hogy szerintem az akciófilmek, hogy is mondjam, megalapozója. Tehát megújította a harcművészetet, és ez a filmiparban az akciófilmek kezdetét elindította. Én szerintem. Én így látom őt. Ő mindenképpen inkább művész volt, mint harcművész. Én, amiben nekem Chuck Norris egy picit jobb, az, hogy benne több alázatot látok. Na jó, hát akkor Schwarzenegger és Stallone. Ouch. Nem harcművész egy, Igen, de akciósztárok. Ez Stallone. Keanu Reeves vagy Tom Cruise? Ó. Keanu Reeves. ennyi volt. Tehát most ez volt a kis játékunk. Szerintem az egy elgondolkodtató erről, ezt így párban végig zongorázni. Most én hagyj kérdezzelek az önvédelemről. Önvédelemről olyan értelemben, hogy jó tanácsokat adjál nekünk. Mi a hasznos, mi a legjobb, ha elfutunk? Egyáltalán bárkivel leálljunk, aki nagyobb nálunk, vagy súlyosabb? Mert ezek számítanak. Lehet, hogy újdonság lesz, amit én mondok, azon kívül, hogy fusson el, aki tud. Mert nyilván, hogy vannak olyan helyzetek, amikor nem tud elfutni az illető. Megpróbálok majd erre is visszakanyarodni egy kicsit. Én az önvédelmet, meg a harcművészetet, meg a küzdősportot úgy gondolom, hogy az egyfajta segítség ahhoz, hogy az ember meg tudja magát védeni, ha helyzetbe kerül. Az egy százalékokat ad ahhoz, hogy te túléljél egy helyzetet.
És minél többet dolgozol, minél több energiát fektetsz az önmagad fejlesztésébe, a harcművészeten vagy a küzdősportokon keresztül, a százalékos túlélési arányod növekszik. De nem hiszek a 100%-os túlélési arányba. Ezt én nem borítékolnám. És mennyiben hiszel, melyik százalékban? Igazából nem tudok százalékot mondani. A helyzete válogatja, de az ember azért is csinálja, hogy önmagát fejlessze, fejlődjön, tanuljon, és hogyha egy ilyen helyzetbe kerül, akkor a százalékok megnőhessenek. És nyilvánvaló, hogy az ember úgy gondolja, hogy minél több energiát fektet bele, minél több időt, akkor lehet, hogy eljut a 99%-ig mondjuk. De az is lehet, hogy kifog egy olyan szituációt, amiben nem tud megfelelni. Amin még neki is feladja a leckét, és azt mondja, hogy akkor minek csináltam ezt az egészet. Persze lehetne otthon a tévé előtt ülni, és nézni a foci meccset egy sörrel és patogatott kukoricával a kezünkben, csak a harcművészet az többet ad, vagy a küzdősportok tanulása többet ad, de a sima sport is többet ad, az életminőséged javul szerintem. Azt nem mondom, hogy én megnézek egy foci meccset, mert pont nem nézek foci meccset, de a szumót megnéztem, amit ajánlottál. Az életminőség az fog változni, és ebben viszont hiszek, hogy jobb lesz az életminőséged, és azért tudni kell az önvédelemben, hogy én szerintem egy elég biztonságos országban élünk. Az, hogy az utcán belét kötnek, a többi országhoz képest sokkal kisebb a százalékos esély arra, amit hogy én belét észrevettem, kössenek. és főleg az legfrissebb generációk között, ez talán mintha megváltozott volna. Nem tudom, hogy miért, de sokkal hamarabb kerülnek konfliktusba egymással. Ezek a legfiatalabbak, tizenévesek. És bizony hordanak már kést, meg hordanak mindenféle eszközt magukkal. Tehát azt akartam pont utána mondani, hogy az önvédelemre, ha szükség van, akkor pont ott, ahol nem nagyon gondolnánk, a családon belül, az ismeretségi körön belül, a szociális hálón belül. Ott zajlik ez. Ott zajlik. Nem mondom, hogy nem lehet felkészülni egy késes támadásra, mert nagyon hamar meg lehet ezt tanulni, ha csak arra koncentrálunk. És nagyon sok jó ötletet, nagyon sok jó tanácsot lehet tanulni, lehet kapni, és az is lehet, hogy sikerre is fog vezetni. De nem tudok neked biztos megoldást adni, mert sokan azt hiszik, hogy van biztos megoldás. Nincsen. Nyilvánvaló, hogy az alap, ugye, mint a rendőrségi kényszerítő eszközöknél, amikor tanítottuk ezt, akkor azt mondtuk mindig a kollégám, hogy a nulladik kényszerítő eszköz az a kommunikáció. Old meg kommunikációval, jobban jársz. A többi már mind kockázati tényező. Tehát, hogyha önvédelemre kerül a sor, akkor ott már problémák vannak. Nem biztos, hogy te jól jársz. És ugye a fizikával azért nagyon-nagyon nem lehet kibabrálni. Tehát, hogyha valakinek fizikai adottsága olyanok, hogy nagy darab, 120 kilós, kigyúrt, fiatal, fit férfi, azt egy 40 kilós, 50 kilós hölgy nagyon nehezen fogja tudni legyőzni. Most hoztál magaddal mindenféle eszközöket. Igen. Mesélj, mert ugye most már te nyugdíjas vagy. Hallatlan szemtelen dolog ilyen fiatalon nyugdíjasnak lenni, de azért a fegyverek iránti szereteted, meg tiszteleted megmaradt, mert lősz. És oktatod is? Játszod Igen, is igen, van. igen. Na mesélj ezekről. Nyugodtan vedd magadhoz. Vagy Hát most mondjuk melyikkel a kezdjem? Feketével. A feketével. Na hát ez egy viszonylag új játékszer az én életemben. Azért azt tudni kell, hogy ugye az, hogy valakinek ma Magyarországon legálisan lőfegyvere lehessen, az vagy vadász, vagy sportlövői engedély kell. Én ilyen macerákkal nem akarok foglalkozni, meg sokba is kerül, és mivel én oktatok egy technikumban rendészeket és kadétokat, akkor a kellemes hasznossal összekötöttem, és vettem egy olyan fegyvert, amivel a diákjaim is tudnak lőni. Ez egy légpuska. És azért választottam ezt. Ez egy drága holmi egyébként? Vagy? Mit nevezünk drágának? Nem tudom. A többihez kép, mondjuk a Wursliban a légpuskához képest. Most megnéztem az árakat, tehát egy jó légpuska az 100 000 forint környékén mozog. Egy éles lőfegyver ettől jóval drágább. És ez egy jó légpuska, vagy annál jobb? Én szerintem az a jó, mivel jól tudsz lőni. Oké. Jó De válasz most volt. kitértem a válaszra. Na, igazából ezt azért választottam, mert ezen lehet állítani a váltámaszt és a pofatámaszt, és akkor a diákjaim ugye egy picit magukhoz tudják
igazítani, és amikor el tudunk menni versenyre, akkor ezzel nekik lehet lőni. Tehát az én fegyveremmel elmegyünk versenyezni, hogy még jobb versenyeredményt érjenek el. Azért azt említsük meg, hogy te nagyon sikeres vagy a felkészítésben, mert a diákjaid folyamatosan, az összes kadét folyamatosan nyer. Tehát, hogy ezt azért említsük igyekszem. meg, hogy úgy tanítasz lövészetet, és minden egyebet, önvédelmet, és bármit, hogy a te diákjaid azok nagyon sikeresek. Igen, mert jó diákok, jó tanulók, szorgalmasak, figyelmesek, és megtanulják, és eltanulják Azért tőlem olyan jó hallani, hogy amit mondok büszke vagy nekik. a diákjaidra. És akkor itt jön vissza az, hogy ugye a tervhajtószolgálat meg a rendőrség különleges szolgálatán is miért volt dobócsillagunk? Azért, hogy alkalmazkodjunk a helyzethez, hogy feltaláljuk magunkat, és ne az legyen, hogy most akkor ki fog jönni nekünk segíteni. Tehát mi, amikor kimentünk, senki nem jött már segíteni. Nekünk meg kellett oldani a feladatot az adott helyszínen, és a környezetet felhasználni segítségül, ha nem volt más, meg egymás tudásunkat. És itt én most ezeket a versenyeket úgy csinálom, és úgy készítem fel a diákjaimat, hogy elmegyek az első verseny. Igen, amikor oda kerültem a technikumba, és elkezdtem oktatni, akkor elvittem a gyerekeket versenyre, és nem túl sok eredményt hoztunk. Mert megnéztem, hogy milyenek az ellenfelek, ugye? Ugyanaz, mint a rendőrségnél. Milyen az ellenfél? Ki készíti fel őket? Hogyan készíti fel őket? Milyen a terület? Milyen eszközöket használnak? Akkor én mit tudok az iskolában használni, hogy őket jól felkészítsem? Itt jön vissza a dobott csillag. De azért ez egy komolyabb szerkezet, mint amit tényleg a Városligetben lehet. Két pálcás. Ezt én állítom be saját magamnak, utána meg a gyerekek saját maguknak, akkor utána nekem vissza kell állítgatni, de most egyelőre nálam ők a cél, én meg próbálok élvezkedni mellettük, mert most nekem még ők az elsők. És van még itt az íj. Igen. Ez már egy komolyabb íj, Hát ez egy szép darab. és ebben azért az volt a célom, hogy ezt most mégis egy olyat veszek, amiben én jobban érzem magamat, és ez most inkább egy picit magamról szól, mint az a fegyver. Ez egy nagyon erős íj, ez egy olyan 34 font környéki, tehát egy ilyen 17 kilós húzóerővel bíró verbóíj. De már van olyan diákom, aki már tud ezzel lőni, és azt mondta, hogy tanár úr, ha megyünk diákolimpiára, IASZ diákolimpiára, akkor mehetek az íjával? Mondom, hogy nem mehetnél? Hogy nem Kell mehetnél? tudni róla például, látom, hogy legalább 2 különböző anyagból Igen. van. Tehát Van az a jó benne, hogy ez a kar, ami itt van a két végén, ez cserélhető. Tehát az erősségét tudom állítani, vagy hogyha hosszabb karú a diákom, akkor ez egy hosszabb kart teszek bele, és akkor tudja ő is használni. És ezek, mivel cserélhetők, könnyű átalakítani. Ez milyen anyagból van? Ez most karbon. Karbon. Ez a markolat, ez meg szinte fix, ez akár életem végéig ki fog szolgálni, de ugyanakkor ezeket a kiegészítőket szabadon lehet rajta cserélgetni. És ő milyen anyagból? Alumínium? Vagy? Ez egy ilyen alumínium ötvözet. Ezeket föl lehet szerelni mindenféle kütyükkel, attól függ, hogy a verseny Akkor mit van még enged. a húr, ugye? Ez az ideg. Igen? Ez ideg, igen. Amit ugye ehhez a mérethez és ehhez az erősséghez gyártanak. És ezzel célba lőttök. Igen. Most még egyelőre körös táblára, köregységes a diákolimpia. Nem sokára lesz egy kadét verseny, nagyon várom a versenykiírást, mert akkor tudom, hogy mire készítsem a gyerekeimet, mert ez lesz most az első kadét IASZ verseny. Nyár elején, amikor még tart az iskola, akkor várható, és hogyha a versenykiírás engedi, akkor természetesen ezzel is indulhat, aki Megfoghatom, hogy Persze. átveszem, és akkor... És közben addig kérdezem, hogy ugye te tanítasz lövészetet, éles lövészetet is. Hát, hogy mennyire igaz megint csak az, ami a filmekben, vagy hát sajnos most a háború miatt az utóbbi időben megjelent a hírekbe is, hogy vannak olyan mesterlövészek, akik ellőnek 2-3, sőt elméletileg volt egy olyan, aki 4 kilométer távolságra is talált. Ez reális, vagy van ilyen? Igen, hát hogyha van nagyon-nagyon jó fegyver és nagyon-nagyon jó lőszer hozzá, akkor ez elképzelhető. De nagyon fontos, hogy vajon meg tudjuk-e ismételni ugyanazt. Tehát, hogy egy lövés nem lövés? Lehet szerencse, lehet az, hogy egy tudatosság volt, de az, hogy még egyszer meg tudom-e olyan hosszú távolságra lőni ugyanazt az eredményt.
Hiszen azért nem szabad elfelejteni, hogy mondjuk egy 4 kilométer, azért ott már a Földnek például van görbülete. Légnyomás. Meg szél van. Szél. A gravitáció, amit De én nagyon láttam nehéz egyébként kiszámolni. egy ilyen, azt hiszem a világrekord volt, de az ilyen távcsöves puskával, 3,7 kilométerről eltaláltak valami dobozszerű akár. El lehet. Úgyhogy És ez ilyenkor mennyit kell megtörtént. matekoznotok? Mert ilyenkor általában ugye... Én nem vagyok mesterlövő, jó? Tehát nem is volt ilyen típusú szakképesítésem, csak mellette lövészetvezetői képesítésem van, de alapvetően mi nem hosszú távra. Az ezen belül egy másik tagozódás. Azért azt nem szabad elfelejteni, hogy tehát meg tudom-e ismételni ugyanazokat a körülményeket. Vagy mennyit gyakorlok ahhoz, hogy egyszer legyen egy olyan találatom. Tehát nyilván, hogy minél messzebb van, annál nehezebb ezt elérni. Vagy mennyiből sikerült eltalálnom azt az egy jó lövést. Meg ehhez kell egy nagyon-nagyon jó fegyver, jó? Nagyon-nagyon pontos táblázatok, amire felírja az ember, hogy mikor, milyen időben, hány órakor, milyen széllel, milyen napállással, milyen légnyomással. Tehát azért itt már mondom, vannak a Földnek görbülete, A gravitációs komoly hatása. szakma. És akkor Ez matek. egy másik szenvedélyedről még. Ez az autó és a motorsport. Igen. Hogy fér ebbe bele még az autó meg a motor? Azt szokták mondani, hogy minden férfi gyerek marad, csak felnőtt korában megveheti magának azt a játékszert, amit gyerekkorában nem kaphatott meg. Vagy csak matchboxban? Igen. És egyébként eltaláltad, mert gyerekkoromban volt egy pár matchboxom, és én emlékszem, hogy az első matchboxom az egy kupé volt, és a mai napig is csak kupé autóim voltak. Hozzáteszem, hogy van egy olyan... Jöttél? Nem, most metróval jöttem. Hozzáteszem, hogy van egy olyan ezt kereskedés, Maradjon. ahol ugye csak luxusautókat árulnak, ez nem itt van Magyarországon, távol tőlünk, és az a neve, hogy Toys for Boys, azaz hát játékok férfiaknak. Hát ez most beletalált, mert te is ezt mondtad, hogy az autó és a motor az Igen. egy olyan játék, amit most már megvehetünk. Fiatal koromban ugye, akkor mi volt még? Riga, Verhovina, Nekem Rigán volt. Régen. Babetta, Jáva, Komár, Csúnya vége lett a Rigán. Pannónia, Pannónia. és az első, amire azt mondom, hogy már egész jó motor volt, az a Simpson. MCC. Hogyne. Simpson azért az klasszik volt. Az MZ-t ugye a 18 év felettiek vezethettek, az MZ-t, és apunak mindig voltak ilyen járgányai. És lehet, hogy onnan marad ez a bekattanás, de én akkor is mindig éreztem, hogy ezek nem annyira jó motorok. Valahol a lelkem mélyén mindig vágytam valamire, de tudtam, hogy ez nem az, csak még nem tudom, mi az, amire vágyom. És amikor először lehetett látni japán motorokat Magyarországon, akkor így néztem, hogy te jó ég, tehát akkor most nem értem, hogy a Komár, meg a Verhovina, meg a Pannónia, meg egy japán motor közt akkora különbség van, mint ég és a föld. Amikor először összegyűjtöttem annyi pénzt, hogy vegyek egy járművet, akkor nagyon komoly dilemma volt, hogy most autót vegyek, vagy motort. És ugye egy autónak mindig több haszna van. Hogy először autót vettem. És amikor már nagyon-nagyon sokat dolgoztam, és tudtam félretenni, akkor ez volt, azt hiszem 39 éves voltam, amikor először megvettem az első motorkerékpáromat az autóm mellett. És az is Kawasaki volt, csak Kawasakin van, meg volt. Ez speed motor, ugye? És speed motor. És miért tehát hogy dől el ez, hogy speed motor vagy chopper? Kérdezi az Artin, aki nagy chopperes. Szerint Az én testalkatom, de én ráhasonlni egy ilyen üveghangú motorra nem tudok. ez szerintem tudat alatt már az ember bekalkulálja. A másik pedig az, hogy melyik stílus tetszik neked jobban. Melyik környezetben tudsz otthonosabban mozogni. Ugye? Mert most leegyszerűsítem, és nem akarok senkit megbántani. Például a chopperos motorosok, azok szeretnek bandázni, krúzorni, elmennek, meghallgatnak egy jó koncertet, vagy ha éppen aznap este ott maradnak, akkor sátrat építenek, és hallgatják a koncertet. Míg a speedesek kicsit kevesebbet vannak bandába, mindig húzzák nekik, keresik a kanyart, és keresik azt a lehetőséget, amikor ki tud menni egy pályára, gyakorolni, döntögetni, és húzni neki, és utána, amikor elfárad, vagy ott alszik a pálya mellett a hotelba, vagy hazamegy, vagy felteszi trélerre, hazaviszi a motort, és otthon van. Most leegyszerűsítettem. Összefoglaltad. Most leegyszerűsítettem. Erről szól, igen.
És Mind a kettő a szabadságról szól. mind a kettő, csak más dimenzióba, és ugye a choppert azt életünk végéig, 70, 80, 90-es évek végéig lehet, mert Amerikában nem ritka a 90 éves motoros, szoktam látni a dokumentumfilmekben. Viszont a speed motort igazából csak addig tudja megülni a tulajdonos, míg a pocakjától ráfér a tankra. Na, én még ráférek a tankra, úgyhogy nem tudom, meddig fogom csinálni, de nekem ez a stílus, meg az az öltözet, az a kultúra, ami ezzel van, nekem ez még mindig jobban tetszik. Hogyha majd olyan öreg leszek, hogy már nem tudok ráfeküdni a tankra, vagy nem tudok motorozni, akkor viszont én is föl fogom adni, és marad az autó, mert én úgy gondolom, hogy ez felelősségteljesen kell ezt a motorozást és a motort vezetni, mert ez viszont egyből büntet. Tehát itt nincs az, hogy megállok 4 keréken, és majd lesz valahogy, és kiszállok az autóból, és veszek egy mély levegőt, és benyomom a vészvillogót, mert itt ha baj van, itt egyből felborul az ember, egyből élő bombává válik a motor, meg te is. Valahol meg kell majd húzni a határt, de hogy mikor húzom meg a határt, és hogy hol, azt nem tudom. Hogyan látod ma a világot egykori rendőrként? Mi a bűn és az igazság, meg a jog viszonya napjainkban? Hú, Azt betettem ezt a kérdést most, nem? hát én azt gondolom, hogy egy nagyon gyors világot élünk, és a jogot néha arra használjuk, hogy a saját magunk igazát érvényesítsük. És nem a jog szerint élünk, hanem úgy próbáljuk meg, hogy az nekünk jó legyen. Tehát a jog nem egyenlő az igazsággal, lehetséges? Most nincsenek rendben a dolgok, én úgy gondolom. Nem mennek úgy, ahogy azt régen, ugye az adott szó az jelentett valamit. Ez olyan volt, mint egy leírt szerződés. És azt betartotta mindenki. Vagy ahogy mondják, a jó atyafi módjára élted az életedet, tanítottad, nevelted a gyerekedet. Ma már ezek nem jelentenek semmit, és ezeket átkeretezzük, ahogy éppen a kedvünk, meg a lehetőségeink hozzák, és ezzel néha élünk és visszaélünk. Nagyon gyors és felfokozott világ, és nagyon nehéz kiszámolni azt, hogy holnap mi lesz, és így a fiatalok is egyfajta bizonytalanságban élnek, és látom, és ezért nem is terveznek semmit előre, mert nem is tudnak tervezni semmit előre, mert semmi nem biztos. Látom a gyerekeimen, nem a sajátomon, hanem a diákjaimon, hogy ilyen, hogy jövőtervezés az nem nagyon van. Vannak elképzeléseik, de semmit nem mernek. Kicsit értékzavar is van, nem? Hát az most nagyon felfordult, én azt hiszem, az érték. Tehát ami régen érték volt, az ma már olyan fogalom, amit nem is ismernek a fiatalok. Például az adott szó, tehát ők azt már nem is ismerik, hogy adott szó. Vagy az, hogy megbeszélsz valakivel egy találkozót egy adott helyen, az, hogy ő késik, hát ez egy természetes dolog. Hát régen nem késtünk, ott voltunk előtte pár perccel, minimum legalább. És problémát okozott, hogy én nem tudtam értesíteni, hogy nem tudok menni. Tehát ilyen nem volt. Ma már késünk, jobb esetben küldünk egy messenger üzenetet, az már haladás. Rosszabb esetben küldünk egy emojit, hogy találd ki, hogy mi akar lenni az emoji. Úgyhogy nem egyszerű szerintem. Felnőttként sem, és mondják mindig, hogy a mi időnkben bezzeg jobb volt, én ezt nem szeretem mondani, mert nem értek vele egyet, más, és ehhez kell alkalmazkodni, és ezt kell jobbá tenni. Ezt próbálom a gyermekeimnek is nevelni, hogy ők lesznek a jövő, nem én, ők, nekik kell jobbá tenni, mert ez az ő jövőjük lesz, ami akkor majd már ma lesz, most még a jövőjük. Akkor legyen ez most a végszó. Legyen itt a vége. Legyen. Nagyon köszönjük, hogy eljöttél, elfogadtad a meghívásunkat. Nagyon érdekes, izgalmas beszélgetés volt. És hát ez Örülök volt akkor neki. a Tényleg Podcast legfrissebb adása. Találkozunk jövő hónapban. Folytatjuk. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok.